Szóval guten Tag minden egyes ide tévedőnek, én Tubesz vagyok, és hát ez egy olyan content, ami még nem nagyon volt a csatornán. Ugyanis ez a videó nem más, mint egy helyzetjelentés, per igazából megmagyarázás. Excuse me, what the actual fuck? De még mielőtt úgy néznél rám, mint a 90 éves falusi pityubá a licsire, én ezt akkor gyorsan megmagyaráznám. Nos, ez annak a megmagyarázását fogja jelenteni, hogy mégis miért van most sokkal több content a csatornán, mint tavaly, és hogy miért kezdtem el újra rendszeresen videókat csinálni, nem úgy, mint tavaly. És hát ez lesz a mai videó témája. És akkor mehet egy jó kis intro! Viszont minden változásra van egy ok, ami miatt az adott változás megtörténik, és hát ja, először meg kell válaszolni azt, hogy mégis miért tűntem el. Egyébként én ugyanúgy Tubesz vagyok, csak egy haircuttal később. Ezért van rajtam más póló. No de akkor, miért tűntem el? Ennek 3 egyszerű, de cserébe teljesen érthető oka van. Az első ok, magánügyi problémák. Ez több dolgot is jelent, időhiányt, betegséget, sérülést, stb. Kezdődött mindez úgy, hogy tavaly február végén sikeresen eltörtem a gyűrűsúlyamat, közben per ezután egy rokonom súlyosan beteg lett, és mi itthon úgy döntöttünk, hogy szárást adunk neki és ellátjuk. Itt elfből nem videóztam. Ezután jött az április és augusztus közti időszak, ahol amúgy simán videózhattam volna, csak a második és a harmadik ok miatt ki fogom fejteni, hogy mégis miért nem. Utána pedig hát igazából tanulmányi okok miatt, hiszen egy eléggé fontos igazából vizsgára kellett készülnöm januárban és márciusban voltak ezek a vizsgák, aki tudja, azt tudja, hogy mi ez. És hát ja, ehhez képest a második ok igazából semmi lesz, még egyedül a harmadik oknak lesz borzasztóan sok köze ahhoz, hogy mégis miért tűntem el. Második ok, hardware. Mondtam, hogy ez egy sokkal kisebb ok, de ennek is ugyanúgy nagy szerepe van. Igazából az előző hardveremnek a központja az ez a gép és a telefonom volt, valamint majd később ez a mikrofon meg az egyéb perifériák is belecsatlakoztak. És hát tudni kell, hogy ez egy irodai gép, ami hát nem feltétlenül alkalmas videózásra. Ezt tudtam végre idén lecserélni egy jó kis gépre, és már végre ez a webcam veszi a pofámat, és igazából már csak a telefonom maradt meg abból a setupból, ami az előzőben még benne volt, de hát el se sok helyi, mert ezt szerintem nem sokára le fogom cserélni majd valamikor. Mondjuk ezzel a telefonnal még mindig veszek fel videókat, na mindegy. Harmadik ok? Kiégés. Egyszerűen semmi ötletem nem volt, a YouTube nem hozta a megtekintéseket, és hát ja, elment a kedvem az egész videózástól. Röviden összefoglalva ez ennyi. De viszont ti feltehetitek a kérdést, hogy mégis hogyan tört meg a jég. Ez igazából úgy történt, hogy amikor még januárban volt az a sulis bombariadó, akkor gyakorlatilag kaptam egy szabadnapot, és igazából a rendszeres tanulás között ez a kis szabadnap borzasztóan jól jött, hogy a hobbiaimmal tudjak foglalkozni. Ekkor igazából kipattant a fejemből az ötlet, hogy utánozzam le más igazából híres emberek per szereplők hangját, és ebből csinálhatok egy jó kis videót. És ja, ebből lett talán az ideje egyik legnépszerűbb videóm. Valamint az erre a videóra meg a következő videókra érkező pozitív véleményáradat volt az, ami miatt újra elkezdtem videókat csinálni. Meg hát ja, azt se szabad innen lehagyni, hogy nekem a videózás talán a legnagyobb hobbim, és hogyha én ezt csinálhatom, akkor én boldog vagyok. Legalábbis ezt tesz engem szerintem a legboldogabbá. Még akkor is, hogyha sokat kell egy videóval szenvedni, én akkor is 8 boldogságban vagyok. Még több Tubeszre vágysz? Akkor van egy jó hírem, ugyanis egy Linktree-be már össze van gyűjtve az összes linkem, az összes elérhetőségem, úgyhogy mindenhol nézheted a Tubesz contenteket. Linktree per Tubesz. És azt még gyorsan hozzáfűzöm, hogy hogyha tetszik a videó, akkor comment, like, subscribe, bitch! Valamint így a videó végére szeretnék egy kis dolgot kérni tőletek, per egy dolgot bejelenteni. Ezt azért kérem, mert szeretnék csinálni egy Q&A, vagyis kérdez-felelek videót, és ennek a videónak a komment szekciójába, valamint az Insta posztjaim komment szekciójába én szeretném, hogy írjatok kérdéseket, amiket majd egy külön videó keretein belül szeretnék megválaszolni. Úgyhogy ja, ennyi. Valamint még egyszer szeretném megköszönni azt, hogy rengeteg pozitív véleményt írtatok meg, hogy rengetegen támogattok mostanában, mert hát ennyi szólva sok véleményt kapok, amik egyébként pozitívak, egy-kettő negatívat is, de az már egyáltalán nem zavar. Szóval ja, köszönöm a pozitív véleményeket. Na de srácok, ha tetszett a videó, akkor ne felejtsétek a jelszót. Comment, like, subscribe, bitch!